A szokások automatizálják az edzés folyamatot, így egyre kevésbé leszel kitéve akár az akaraterődnek, akár a motivációdnak. A legjobb analógia ide az talán maga a fogmosás, hiszen senki sem igazán motivált a fogmosásban, mégis szinte mindenki megmossa a fogát minden egyes reggel, és a legtöbbünktől azért ez nem igényel óriási akaraterőt. Szinte senki sem úgy kell fel reggelente, hogy már megint fogmosás, nem bírom. Nem, megmosod és kész. A szokások teszik lehetővé a konzisztencia hosszú távon való fenntartását, ugyanis a szokások csökkentik a döntéshozatal terhét, és ezáltal növelik a siker valószínűségét. Amire viszont a szokások nem jók, az az, hogy megszeressük a folyamatot. A szokásaink automatikusak, neutrálisak. A legtöbb dologról nem is feltétlenül fogjuk fel, hogy csináljuk, mert magát a cselekvést nem előzi meg egy döntéshozatali folyamat. Ha holnap mondjuk valakinek a fülébe jutna, hogy te minden reggel fogat mosol, és feltételezni, hogy hát akkor te biztosan imádsz fogat mosni, valószínűleg azt válaszolnád neki, hogy nem igazán. Ennek ellenére megcsinálod minden nap. Meg.